Nehéz. Aki szülő, az tudja, hogy mire kimegy az álom az ember szeméből, akkor megcsinálja, végez, mire elaludna, megint mehet le hozzájuk. Speciális tápszert kapnak éppen a Nyíregyházi Állatpark pár hetes papagájai. Lukács Gábor vezető madárgondozó kikelésük óta eteti ezt a 7 fiókát. A hárlekin és a kékhátú arapapagájok mellett 3 rózsakakadú nevelését is ellátja. Ezeken a korábbi felvételeken még az sem volt biztos, hogy sikerül-e őket megmenteni. Valamennyi csöpség első költésből származik, és annak ellenére, hogy a tojók végigkotlották a tojásokat, a kicsik táplálását már nem kezdték meg, ezért volt szükség a gyors beavatkozásra. Éjjel-nappal 2 óránként etetni kellett először, aztán húztam az időt 3 órára, 4 óránál tartunk most végül is. Az éjszaki etetések már elmaradnak, 11 órakor vacsorázunk, reggel 5-kor reggelizünk, vagy elég jól sikerült most már beállnunk. A park erre fel van készülve az ilyenekre, minden évben beszerzünk nevelőtápszert, ez el van rakva a szekrénybe, hogyha netán hozzá kell nyúlnunk, ha ilyen baleset van, úgy mondom, akkor legyen mihez nyúlni. Reméljük a közeljövőben már nem lesz, és jövőre ők fogják már nevelni a fiókákat. Az első hetekben a fiókák túlélési esélye igen kevés, ezért is bravúros, hogy a pár grammos csöpségek lassan színpompás madarakká fejlődnek. Olyan 2-3 hét múlva kezdődik a hozzátáplálás, először puha magvakkal, gyümölcsökkel, és ahogy a kollégám mondta, még egy 50 napig mindenképpen szükség van a szülői felügyeletre, a mesterséges szülői felügyeletre, aztán pedig egy madár óvodába fognak kerülni az állatok, és a végső cél az az, hogy vagy a hazánkban maradjanak, vagy pedig egy másik európai állatkertbe kerüljenek. A Nyíregyházi Állatpark nagyon-nagyon híres arról, hogy gyönyörű a madárállomány, úgyhogy óriási az érdeklődés a madarak iránt is, lehet, hogy csereállatok lesznek, meglátjuk majd a sorsukat. A Nyíregyházi Állatparkban nem telik úgy el hónap, hogy ne bővüljön a madárállomány. A szakemberek azt mondják, volt már olyan eset, hogy a fiókák táplálásába be kellett avatkozni, az azonban még nem fordult elő, hogy egyszerre 3 papagájfaj kicsinyeit kelljen megmenteni.